Laczfi János és Vörös István Csavart fel a szöveget című kötetéről már volt szó itt a hétvégi belépőben, de most Laczfi János nem egyedül, hanem másodmunkával érkezett Létai Dórával, mert hogy ezek a szövegek, amik ebben a kötetben találhatók, meg elevenednek majd a színpadon is. Hogyan indult ez az egész ötlet, hogy a kötetből legyen egy színpadi produkció? Adta magát kicsit, mert hiszen itt népszerű dalszövegeket írtunk át, tehát a szeretkezés meg nem is, meg most nyúlik nyálasan, amit éppen Dóra fog énekelni, vagy a nem vagyok én pióca. Nem vagyok én pióca, igen, a hamvadó cigaretta véghelyett az eldobott hamburgerdoboz. és nyilván ennek nem az a célja, hogy tehát mi nem parodisták voltunk ebben a tekintetben, hanem olyan szövegeket írtunk, amelyek énekelhetőek ezekre a dallamokra, és közben valahogy a mi világunknak adják egy szeletét, picit néha civódva az eredetivel, mert ugye Gedeon bácsi a nők bálványa, vagy Különös bácsi a sarkon állva néha beletúr a nadrágába, és megörül, a szöveget is valamit talál, igen, vagy csavart fel a szöveget, igen. Szóval mindig valami kis, de hogy nem avval foglalkozunk, hogy az előadónak nem tudom én hosszú a füle, vagy mennyi haja van, vagy elrontja a szöveget. Nem az eredeti műre reflektál, hanem egy világot próbál létrehozni, és ezeket a jó kis algoritmusokat, amiket mi mindannyian ismerünk, belénk van ívódva, ezeket felhasználjuk, és aztán, hogy ebből legyen egy színpadi produkció, az már egy más tészta volt, de nagyon örültünk neki. Igen, ez igazából a Klavis irodalmi ügynökség és a Pankasztik zenekar, illetve a József Attila Színház koprodukciója lesz ez a Csavart fel a szöveget című koncertelőadás, és az utcabálon, amely egy hét múlva, illetve most szombaton 9-én lesz a József Attila Színházban, hát tulajdonképpen akkor kerül előadásra az utcabál fénypontjaként este 8 órakor, úgyhogy tulajdonképpen ez egy ilyen nagyon váratlan koncert lesz a kedves nézőknek, mert egyrészt olyan slágereket hallhatnak, amelyeket ismernek és szeretnek, de olyan meglepetés szövegekkel, amin hát reményeink szerint nagyon jól fognak szórakozni. És milyen ezeket előadni, vagy megtanulni, tehát a régi szövegek nem ugranak be, vagy nincs ilyen zavar a fejben? Egyébként ez a nehéz. Panka is azt mondta, nagyon nehéz. Hát ez a nehéz, egyébként ez a nehéz, hogy például a Most nyúlik nyálasan, tehát hogy azt én énekeltem 5 éven keresztül, a Most múlik pontosan, a Quimby-nek a dalát, a Vízkereszt című előadásban, amelyet a Centrál Színházban játszottunk, amiben benne volt a Quimby, nekünk írta akkor még ezt a dalt, és akkor még ez nem is volt ekkora sláger, de nekem nagyon benne van az eredeti szöveg a fülemben, úgyhogy ezt a Most nyúlik nyálasan, ezt annyit énekelem otthon, hogy már a kislányom is tudja, már így tudja a dal, de nagyon vicces. Ami egyébként egy cigarettáról való leszokásnak a krónikája, tehát ez a Most nyúlik nyálasra, ez nem, megint csak nem egy eredeti dalra reflektál. Ez a rágógumiról. Ez valamilyen szinten kapcsolódik, hiszen az is az elengedésre. Hát az is az elengedés. Szóval csak itt rágó segítségével valaki leszakik a cigarettát, és aztán kozmikus rágó lesz, az Isten rágóval megkínált, ez van végén. Talán segít a Pankasztiknak a stílusa. Nem tudom, hogy tartják-e ebben a produkcióban is ezt a Django popot, vagy nem tudom, ami őket fémjelzi. Jazzer, swinger. Horzsolnak keményen nagyon, hát ez tényleg ahhoz képest le tudnának reszelni egy tonna sajtot, szóval akkora horzsolás van tényleg. Azért mondom, mert tudom, mert a Kaláka versudvaron Kapolcson már volt ennek egy bemutatója, ahol még látszottak azért az építménynek a különböző részei, tehát építkezésben voltak, de hát a zenénél tehát elsöprő volt az egész. Kik lépnek föl még ezen az esten? Ugye nem csak Dóra lesz az, aki megszólaltatja. Nem, a Pankasztik zenekarból természetesen Pálmai Panka énekli a dalok zömét, és ezen kívül a színházból Fehér Anna és én leszünk a vendégfellépők, illetve Szávai Viktória még. Tehát tulajdonképpen ez egy ilyen csajos este lesz, tehát csupa lány előadó lesz, és hát a Pankasztik kísér minket. Hogy esett a Pankasztikra a választás? Ezt is közösen a Klavis ügynökséggel főztük ki. Én nagyon szerettem ettől függetlenül a Pankasztikot, de hát álmomban nem gondoltam, hogy ekkora öröm ér, hogy ők zenésítek ezt majd meg. És akkor Molnár Zsolt, aki a Klavisnak a feje, ővele beszélgettünk, hogy mondom, milyen jól lenne ez, mennyire színpadra kívánkozik, hiszen azt a közkincset eleveníti meg, mindannyiunkban benne ott bizsereg, és akkor kéne valami ilyen tényleg robbanékony, meg színpadi, meg nem tudom, és akkor mit szólnék a Pankasztikhoz? Mondom, hát ha te ezt el tudod intézni, és akkor leültünk Pankával, és nagyon helyes volt, és nagyon látszott rajta, hogy szívesen csinálná, és hát az, hogy egy kicsit másképp szólaljanak meg stílusban is a dalok, tehát hogy ez a Django popos
Ma egyébként hála jó Istennek divatos, én Django Reinhardt összes műveit kívülről ismerem, és jártam ott Brüsszelben, ahol ő élt, és így tovább, és így tovább. És nagyon örülök, hogy ez újra divatba jött, és egy ilyen furcsa, kis pikáns stichet, hogy úgy mondjam, kaphatnak ezek a dalok. Még amellett, hogy ismerjük őket, és nem ismerjük így őket. És ráadásul színházi közegben lesznek előadva, tehát hogy ez külön előadásszerűvé teszi majd ezt az eseményt, illetve hát azért puskázok itt, mert a József Attila Színház utcabáljának ez a fénypontja lesz végül is. Azt még azért szeretném elmondani, hogy az utcabál az egész napos lesz. Tehát reggeltől estig, reggel már gyerekprogramok lesznek, zenés előadásokból lesznek részletek, nem csak a színház belső termeiben, hanem kitelepülünk az utcára és a színház elé, igen, és a művészbejáró utcájában, a Dériné közben is lesznek programok. És a Magyar Sakknapja alkalmából még sakkozás is lesz. Családi sakkozás, meg újságírók és színészek sakkmérkőzése, sőt, én például Polgár Judittal fogok beszélgetni sakkmesternővel. Sakkozni nem, mert azt nem tudok, bár az édesapám sakkozó. Ez is ilyen swinges stílusban sakkoz? Még az is lehet, hogy közben énekelni fog. És Portis Lajos sakknagymester pedig énekelni fog. Tehát rengeteg színes program lesz még a Csavart fel a szöveget című előadáson kívül is az utcabálon, úgyhogy szeretettel várunk mindenkit. És hány órakor lesz maga az esti előadás? Az esti előadás 9-én este 8-kor a nagy színpadon, József Attila Színház. Sok sikert kívánunk! Köszönjük szépen!